A múlt héten már megismerkedtünk a sablonozás technikájával. Ma egy modernebb mintával folytatjuk a munkát. Itt már előkészült ez az arany-fekete fallal. Nekem úgy tűnik, hogy ez egy teljesen kész minta. Vagy tévedek? Nem végeztünk még vele. Ugyanennek a sablonnak a segítségével, csak más színkombinációval, még egy kicsit szeretném ezt a felületet megfűszerezni. Hát nagyon kíváncsi vagyok. Most ezt hogy tegyem rá? Teljesen szabadon választott. Az a lényeg, hogy ne egyik minta menjen rá a másikra, hanem úgy forgassuk el, minthogyha különböző kis... Mondjuk így. Jó, lehet, hogy lesz, amit ki is fogunk Kicsit bele hagyni. szerintem- Lehet, hogy lesz, amit... Rá is mehetünk, de ki is hagyhatunk belőle. Life has been good to me. Got very few complaints so far. Kezdjük a következő színt, Igen. ami szintén metálpigmenteket tartalmaz, csak egy kicsit tovább van színezve. Tehát most megspékeljük egy kicsit a felületet. Megint együtt dolgozunk. Jó. Ez egy Nagyon kicsit szép. sok lett. Igen. Jó. De gondolom így már jó lesz, Igen. ugye? Mindjárt segítek közben a sablont megfogni. Elég sok helyen föláll. És akkor szerintem kezdjük lett. Jó. Amelyik szimpatikus. Természetesen itt is nagyon-nagyon fontos, amiről már korábban beszéltünk ennél a metálfestéknél, hogy a megfelelő megvilágítás. Mint ahogy most is láthatjuk, hogy egy teljesen fekete alapra kezdünk dolgozni, viszont ez a kis metál a megfelelő fényhatások miatt biztos, hogy föl fogja hívni magára a figyelmet. És most jön megint az eltávolítás. Ezt rád bízom. Fogunk valamit csinálni? Még egy színt rá fogunk hordani, az pedig egy bronzos jellegű. Szintén az aranyból indul, de egy bronzos jellegű. De gondolom előtte ki kell most. Igen. Jó. Eltelt 20 perc, megszáradt a festékünk, mi a következő lépés? Felhordjuk a következő színt, és ezzel be is fejezzük a felületet. Az vele sincsen szabály, Nincsen abszolút, és nem is kell, hogy ragaszkodjunk a szabályokhoz. ilyesmi. Meg egy kis ezért kell, nem? kreativitás, Meg egy kis igen. kreativitás. Meg egy kis merészség, De hát ez mindenhez kell, nem csak a festéshez. természetesen. Jó, mi a harmadik színünk? Harmadik színünk az szintén ez a metálpigmenteket tartalmazó akrilzománc lesz, és egy ilyen bronzos árnyalat, amit már korábban a virágnál is használtunk. Ővel Jó. ezt szeretném befejezni. Azért ez egy igen erőteljes, karakteres minta. Szerintem azért vigyázni kell, hogy egy ilyet hova, milyen mennyiségben, mennyi falfelületre viszünk fel, és milyen stílushoz. Természetesen ehhez kell az a fokú merészség, amivel az ember be tudja vállalni. Igen, hát ezeket ez a nem egy bizonyos- szolid minta, hogy így mondjam. És elkészült a kavalkád. Még akár, mint hogyha pezsgőbuborékra is hasonlítana egy kicsit. Tartsanak velünk a jövő héten is, akkor egy úgynevezett kagylófalat fogunk készíteni.